Szavass ki. Szavasz. Ennyi. Jaj. A nagy fejüket. Semmi sikike. Jót csinálta eddig. Mit? Jót csinálta eddig. Ettől meg voltunk, mamának segítettem a telefonjával, vagy 3 szó. Ja. Azt mondja, hogy fölhívja izét telenórosokat. Hát mondom, jó, mondom, hívjad. Most a mófejeztünk be. Jó, minden jó van beállítva. Geralt ran into an old friend, Kira Metz. Sorceress told the Witcher about a masked mage. Ciri had seemed to have taken shelter in his hideout. Én megettem egy Witcher fél set off to pizzot. find it, with Kira in tow. Ciri had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt it always lost, Megedzettem. until Kira gave him a new lead. The Crones of Crookback Bog. Jaj, a dagat királycsávóval beszélgettünk. Utána nézzünk a családjának. Igen. A mocsárba, hogy hova tűntek. És utána pedig ad nekünk választ Ciriről. Igen. Na, megvan, hogy akkor hol hagytuk abba. Na, cserézzek, nincs itt semmi, de viszont javítanom kéne a kardomat, ezt viszont írja. Várjál, jól tudom, az egyik kardunk, az még mindig az a sima, nem? Aha. Várjál, hát le tudjuk cserélni, nem? Nem. Ezüstkard kéne. Baszki. Ez meg 5-ös szint kell, hogy a páncél meg... Hát, várjál, hú, bakker! Melyik volt az a csávó, akinek meg kellett volna venni az utolsó cuccot? Süki. Ezek 4-esek, de ez meg 5-ös kék, de... Franc se tudja. Meg ezeket is... Ja, de nem is... Várjál, nem is... Lehetséges, vagy nem is kell, lehet tudunk gyártani jobban. When she was a babe, my daughter loved animals. Saw a deer trophy on a wall once. Do you know what she asked? Haven't got a clue. Papa, is that deer's wump on the other side of the wall? Okay. What's a trophy? A báró, ugye ez a I báró. pity any bastard who's hurt her. I'll flay him alive. Here it is. Jó, várjál, Rébi, hamarabb beterem. A képessége. Ja, jó van, kinyitottam. Try not to make a mess. For their return, I want everything to be as they left it. Hát minden, úgy lehet, csak egy picikét kibugerázzuk a dolgokat, amiket el tudunk adni. Azon kívül semmi, újdonság. Aranygyűrű. Ha. Vizes falac, hát kell, vagy kell, túléljük a harcokat. Még egy aranygyűrű. Hány aranygyűrűt tartott ez, he? Jó. Hát 3 piros cucc van, oké. Fresh flowers. He expects them to return any minute. Takes hope.
Walls a different color. Something used to hang here. That painting? Right size. Wooden candlestick. Stem's broken. Ennyi? Vagy volt még itt valami? Ah! The Baron and his wife. Look happy enough. What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole. And what's on the other side. It gets interesting. Piece of wood looks like the stem of that candlestick. No coincidence there. Fight might have happened here. Ought to look for clues. Megvan a nehézség, várjál. Könnyű, közepes, nehéz, nagyon nehéz. És amíg közepesbe toljuk, ugye? Ugye én kétszer könnyűbe toltam ki a Witcher 3-at, ugye? Nem, Süki? Amint egyszer nálatok toltam ki, egyszer meg az izén. Magamnak. És a DLC-ket meg ott toltam ki legelőször. Ja, lehet, hogyha kinyomjuk a fősztorit, akkor megtartom a két DLC-t. De azt mondja, hogy itt még... Rest of the candlestick. And wine stains. Somebody smashed a bottle. From Toussaint. Yeah, Ervelus. Scent hasn't died. Wonder where it'll lead me. A szag, de várjál, itt nem is voltak... De várjál, harapás. Deep Nem nicks. farmok. Hit with a heavy object. Tényleg a feliratot néztük, hogy azt nem lehet nagyobbra csinálni amúgy. Nem, csak annyi, hogy feliratunk be. Tudod olvasni amúgy, Süki? Persze. Akkor jó. Na így ma kicsi. Mit? Nekem így ma kicsi. Mi? Ott a felirat. Get out of my sight. Hogy kicsi? Nem lehet állítani a nagyságán. Hát akkor hogy értetted, hogy kicsi? Nonsense. Feliratok. And an old key. Loaded in locks. De a szöveget tudod olvasni? Anise. Sandalwood. Pont, hogy a szöveget nem And something tudom. else. Saffron. Ha miért nem? Hát meg kicsi. Hát tessék kinagyítani a streamet, hát nem kicsibe kell nézni. Önök vagyunk inkább, mint a család, támogatjuk egymást és segítünk egymásnak, hogy túléljük a másodperceket, megbirkózunk a múlttal, mert mindegyikünknek megvan a maga múltja, éppen ezért semmi szükség arra, hogy amiatt aggódj, kikezd el turkálni a tiéd, a szabályunk, soha neki kérdez többet annál, mint amennyit valaki önmagától is beszél. A múlt nekünk nem számít, csak is a jövő, valamint a gonoszság és a zűrlöttség, az elfajzott és megvétendő tevékenységek mindenfajta elleni közös harcunk. Egy bölcs feljegyzései. 3275 nap a lámpával kapcsolatos végső következtetések. A csodalámpával szerzett tapasztalat egyhangulag megerősítik, hogy a segítségével a lecsapódó spirituális energia aktív központjaival lehet kapcsolatot teremteni és kommunikálni a lény utolsó emlékének egyes részeivel. Azonban Lara Doran maradványi halála erőszakossága ellenére teljességgel közömbösek, holott ennek fel kellett volna erősíteni a kívánt részt.
Zsola csöndben maradt. Ezen a ponton a halottakkal kapcsolatot kínáló lámpákkal kapcsolatos újabb kutatások teljességgel haszontalanoknak tűnnek céljaim szempontjából. Nice. Very nice. Ezt átjövünk ide is. Damn ugly for a doll. The kind you'd stick with pins to hurt someone. Voodoo baba. Pisi kaka, nálam van a voodoo baba. Még itt már nem volt semmi. Little prick. Oh! Damn, trail breaks off. Spruce wood. Find something else. Smells of juniper incense. Some sort of folk talisman. Protective. Question is, against what? Won't find much else here. Stinks an Nilfgaardian corpse to me. A báró? Done poking around? Found a doll in Tamara's room. Tell me about it. What could possibly be so interesting about a doll, Witcher? Looks like it might have been used for some sort of black magic. Where'd Tamara get it? Black magic? Are you balmy? I made it for her. She was 4, perhaps 5 winters old. We were in Vizima on market day and she saw the sorceress, Triss Merigold. Insisted she must have a doll just like her. Couldn't afford a thing of that sort, so I made the doll with my own hands. This is Triss. No offense, but, not great with your hands, are you? Why don't you take some wooden rags, see what image of a grown woman you can come up with? Whole landing smells of wine. Tell me anything about that? One of the lads, must be. Lushes, one and all. Give your men Ervalus? Oh, damn it. I might have spilled it. I told you I was good and marinated that night. What does it matter? Stench of wine in plenty of corn around the castle. Found signs of a fight in the room. Know anything about that? A fight? What are you talking about? Someone was attacked. Probably your wife or daughter. Whoever it was tried to defend themselves with a candlestick. Missed the attacker. Punctured the wall instead. They tussled too. I don't know nothing about this. That night, I was drunk. Don't remember a Részeg thing. voltálsz, megverted. They were gone by the time I awoke. Doubt you were the only ones in the castle. Maybe one of your men heard something? 3 times I asked those bastards if they'd seen anything, heard anything. Nothing. Not a one of them. Recognize this amulet? Yes. Anna began wearing it a time ago. Any idea where she got it? None. Any witches or cunning women in the area? A Pella. Old Coot lives near Blackbow. And there's a cunning woman in Midcopse, but I know little about her. She's only recently arrived. If Anna were to see someone, she'd choose the Pella, not the woman. Anna was wary of strangers, newcomers. Ma megint mit akar? Jó, erre meg kinyomja. Hát... Ja, hív.
ezt a mamát. Szia Satucci asszony, szép Want to estét. have a chat with this Peller. Fair warning, he's a hard man to talk to. Rumor has it he killed his own father with an axe as a lad, then went... Kecskét kell hálni. Várjunk, nézzünk már meg valamit, baszkika. Tegnap annyira elbambultam izé után. Els olvastam a történetet. Amit írt. Most jutott eszembe, hogy rám írt, beírt a streambe Satucci asszony. Ja, hogy te is az vagy. Ó! Az kemény. Az kemény anya lehet. Az. Fú, bakker. Engem is ki akartak. Az komoly. Sajnos ismerős. Aha. Ja, persze. Na, ezt inkább jobb privátba így. Az kemény. Hát akkor te is jó vagy, tesóddal. Nem csodálom, hogy tagadod. Nem is fogok lesüllyedni arra bizonyos szintre, nem is szeretnék amúgy. Ja. Na, amúgy mi újság? Now they say he sees ghosts and plows his goat. Not really interested in his hobbies. Just want to ask about the amulet. Okay. Várjunk, megvan az 5-ös szint. Ha kész van a küldi, akkor már nem. Haj! Akkor most tudom, a Witcher végén nagyon szintű voltam, majdnem 60-as már. Jó, nagy magas szintű volt. Na, vagy 60-as volt. Kb. Well, I guess you'll just have to go Vagy wake him up 50-es. now, won't you? Imádtam lootolni amúgy. Dolcsuk, abból voltak a pénzek. Na várjunk, itt lejöttünk, ez úgy oké. Merre kéne kimennem? Azt mutatja... Hol jöttünk, vessük ki? Hát ott mutassa a pöttyük te. Jó, pöttyök. Pöttyök azt csak menjek vissza föl. És itt menjek ki. Nice. Akkor ekkora, amit taladni a cuccokat amúgy. Ja, várjál, ez egy javító, az most muszáj, hol vagyunk?
What's gotten into Nice. you again? Wait and see. Just need to join these with the rivets, then clamp them loosely. Pieces of... How may I assist you? Wouldn't mind a look at your stock. Ki tudom szedni vele a rónaköveket. Mi hiányzik a gyártásához? Olyat tudok venni. Legyártsuk ezt a 16-ost? Legyen az. Meteorid érc. Várja, ez dimenzió. Meteoroid érc. Ez meg az, ami nagyon izé. Cucc lesz. Nincs is olyan. Meteorid érc. A sárga rész. Nikkel rész. Ilyen van, ilyen meteor. Ezüst lemez, vagy mi az izé. Kemény, ezüst. Ezüst, dimi. Divent, bőr, acélrúd, acél. Nincs olyan söki. Ilyet nem tudok venni. Ez az érdekes, hogy itt csak ruhát tudok venni, meg ezeket izé megcsináltatni. Nekem nem egy ruhás kéne, hanem egy... Jó, ezeket eladogatjuk, de... Ezeket el szoktam adogatni amúgy. Javító az kell, páncéltörő. Kábzás, égés oka az jó, adrenalin jó. Támadásért ezek kettő se kell nekem. Ezek se kellenek. Az üstérc, ezekből nem kéne eladogatnom, mert ezekből tudok fejleszteni. Ezekből meg semmit nem tudok eladni sajnos. De olyan, ilyen tárgykészítéseket kell venni, baszkikám. Hát azokból van, tudok tárgyat készíteni, vadásznadrág. Egyes szint, de mi egyes szint? Lovassági nadrág, 6-os. Fejvadász posz... Mi? Posztovért, és ez mi? Tárgykészít... Jó, de ez mi? Ez ruha felső, de kell, hogy ezt nem mutatja banyek. Páncél 24-es, 500 pénz. Nem tudom, vehetünk egy ilyet 26-é. Nézzük meg. Nadrág, itt is van. Lovassági. És kell neki... De várjál, már ez nem is annyira... Hát ez... Még rosszabb, mint ami van nekem, az a 4-es szintű banyek, akkor inkább lecserélem azt a 4-es szintű cuccost. Várj, egy páncél kovácsmester keresek. Gotta be top quality. Well, I've been at it 20 years now. Mastered the craft in some respects, if I do say so myself. You wish. Don't listen to her. She's been sore lately, snorting every chance she gets. So, what kind of armor are we talking about? Light, but durable. Can't constrain movement, and I gotta be able to get in it without anybody's help. That all? Sure it shouldn't be self-cleaning. And how about it wipe your arse after you take a shite in the bushes? Comfortable, strong, and light'll do just fine. Ought to know one thing when it comes to armor. If it's got to be durable, it can't be light.
It can. Just needs the proper tools to make it. Tools like the folk of Clan Tordarroch used on Undvik. Joanna, I told you time and again to stay silent when I talk to customers. Shouldn't pester folk with those nonsense Skellige legends of yours. It ain't legend, and it ain't nonsense. My granddad would go to Undvik for his armour. Said Tordarroch folk made the best. Till last year, that is, when a giant ravaged their island. Inhabitants either ran off or died, but the forge should still be in one piece. Worth looking into. Say I find the tools. Will you craft the armor for me? On condition you bring the tools. But only then. These legends mention where the forge might be? Yes, north side of the isle, in a cave. Clanfolk carved out a rock face to build it. Oké. Look for the tools next time I'm in Skellige. Take care now. Oké, szava. Hey lads, fancy an outing to find that sheepy? Fáradtság, plusz iszonyú fejfájás, félhat óta fekvés van, pihenés volt, 3 szerint egy fél órára be is aludtam, de nekem nem tűnt fel. Milyen szinten nem szeret? Hát amit írtál, hogy nem szeretnék lesüllyedni az, de nem is fogok amúgy. Hogy vagyunk? Most már jobban. Alvás az nehézkes volt. Be van itt csócsázva? Nagyot koppan. Hát igen, de lehet Szatucsi azt mondja, lehet, hogy hónap nem kell menned dolgozni, hát ilyen beteg vagy valami esetlegesen. Szírtső. Szegény. De várjál, hogy van itt egy árus, te. Szakáll... De, ez a szakállos. Gyere csak ide. Jaj, idős átadás. Akkor jó van. Show me what you got. Csak befél. Már azon gondolkoztam, hogy lehet, hogy vennék egy 1 teres SSD-t, de az külön lenne csak játékokra. Aha. És akkor HDD, meg felvételeket, meg ilyen egyéb másokat tárolni. Aha. Süki, látod mik vannak itt? 10-es szintű. Legendary cucc. A voltos árulja 56, 97, 46 és 255-re kerül a felső. Nem tudom, hogy ezt eladom neki 30-é, azt leszarom. De azt a 4-es meg kell vegyem. Csak időjárás, de ma jó idő volt. A pulcsiba voltam kint, ebbe a pulcsiba. Nem, ez vastag pulcsi. És nem fáztam. Így igaz. Köszönöm. Na hát akkor ha meleg jön, azért ha ideg hát igen. Köszönöm szépen. Család, üreg, keresd meg a sámány kunyhóját. Na jó van, várjunk egy pillanatot, mert most tudom milyen küldélyeim vannak. De várjál, nála nem tudtam eladni olyan cuccost. Itt van egy árus, aki ne el tudom adni a bakker, csak nincs itt. Mennyi van? Ja, mert 3:30 van a játékban, várjunk. Ha én meditálok egy reggel 8-ig, akkor már itt lesz, nem? Akkor már itt van. Quite the work my man's got, eh? Not half bad. Spot of cider for you? Or a bit of dry curd? Me lard's not exactly bursting, but what I got's sure to please. Mész a sámánhoz? Like to take a look. Nem ilyen sámánhoz. Like to take a look. Van nála hagyma.
Hú, bakker, tényleg. A életerőnk az rohadt kevés. Ja, nekünk 726 pénzünk van? Jó, hogy a boltosnak van annyi pénze. Úgy nem mondjuk 21, ez rohadt drága. A 9C veszek 45 a darab. 40. Figyelj, megveszem a 5 hagymádat, meg az 5 kenyeredet, mit szólsz? Legalább valamennyi legyen nálunk. Az a baj, hogy alkémiát, nem tudom, alkémiát aztán adjam. Amikor vicsereztem, akkor alkémiát nem nagyon csinálgattam, de... De az a gond, hogy ki tudja, hogy melyik küldikhez kell. És hogy mikor. Na, ezeket kell eladogatni. Jó, csak egyet tudnak, mert elfogyott a pénze. És azért veszek tőled egy ilyet. Akkor el tudom neked adni, úgy? Ez a beszéd. Farewell. Jó, akkor jegyezzük meg, hogy itt a 10-es ruhákat meg kéne venni az összeset. Először is egy fegyverkovács kéne nekem. Kovács. Várjál? Igen, páncélkovács, nekem a sima kovács kell. Mondjuk odáig menjek? Mondjuk küldi az odáig, szó. Vannak itt másodlagos küldik. Keira, mert Ciri szobája. Ugye ez 5-ös, 6-os szintű. Na melyiket csináljuk, Sükike? Ez a Keira megy szavazott. Akkor csináljuk azt, várjál, világtérkép. Ja, az itt van, jó. Jó. Oké, nem egyszerűen. Dokihoz? Ó, el is köszönök Lurkba. Hát, ha be is alszok. Jó van. Jó az, ha lurkolsz. Utána vissza fogsz térni. Köszönöm szépen, Szatucsi, azt, hogy neked meg jó pihenést, aztán aludj el a hangomra. Ha persze közben megy a hang. Jó, az a gond, hogy... Igen. Egy a gond, nem tudom hol volt, hol volt ez a 4-es ruha. Az egy gondom van, Süki, de várjál? Micsoda? Az nem a fehér gyümölcsösnél volt? A várjál. Nem. Ez az egyik faluba volt. Hát ne szórakozzó el, ahol meg akartuk venni a felsőt, a 4-es ruhának a felső részét. Hogy elhagyott faluban? Nem. Bakker, szerintem ez volt, és itt állt a csávó. Menjünk el ide, innen. Nincs lehetőség keresned kell. Ja, tényleg. Jó, itt lesz a gyors utazós. Na, mindjárt. Ja. Geralt and Yennefer would be united. Something even more important happened in Vizima. Geralt learned that Cirilla, his one-time ward, had returned from afar, and she was in danger. He was to find her at the Emperor's command and Yennefer's behest.
Na, meg is találtam. Greetings. Let me have a look at your stock. De szeretem a zenéjét. Ez a zene, tiszta Witcher. Most ebbe az évbe, ami sorozatot rohadtul várok, az a Witchernek a 3. évadja. Mikor jön, Süki? Mi? Mikor jön a 3. évad? Ó, nem tudom. Valamikor Take care. nyár elején majd utána. My gran told me about the Smith's boy. Egyből meg fogjuk nézni. Érted, Süki? Damn deer, stripped the bark off the trees again. Hallottad, Süki? Itt vagy? Igen. Mondom, egyből meg fogjuk nézni. Hát hogy is? Most a sorozatok közül, amit várok, azt mondom. Amit legjobban várok, az a Witchernek 3. évadja. De viszont megjelent a Gyűrűk urának a hatalom gyűrűi szeptemberben, úgyhogy azt mindenféleképp meg akarom nézni, illetve a Witcher, a vaják kezdete, vagy mi a izé? Netflixen a neve? Azt meg akarom nézni majd csak így most hétvégén. Jó. Meg megnézzük azt a Witcher-es animációs 1 óra 20 perces filmet. Mit szólsz hozzá? Jó. Tudok betenni 3. képességet, csak az a gond, ez 6-os szinten nyitódik fel, de viszont ha az erős támadást azt itt föl... Nem így akartam. Képesség fejlesztése. Jó, ezt is 3-asig tudom fejleszteni. Várjál? Nice. Fel is húztuk. Most elmennék én egy kovácshoz. Greetings. Jó, oké. Let me have a look at. Akkor ezt eladhatjuk. És nekem egy... nekem egy olyan kéne... Hogy Take care. Várjál, nekünk innen el kéne menni az izébe, nem? Az nem itt van, hol volt ez a vár? Ez, nem? Itt van egy sima kovács. Igen, csak az a gond. Hogy nem tudom, hogy ettől tudom egyáltalán az izét, a fegyvert. Menj már az útból, hát nem hiszem el. Már viszont ez az a kovács, akkor... Ez az a sima kovács. Elkészítesz nekem valamit? Várjál, acél. Azért nekem nem acél kéne. Az ezüstkard. De várjál, tudok venni tőle izét, nem? Tárgyast. 12-es szintű ezüst sebzés 2. Várjál, az ezüstkard, nem? Én csak kardot használok. Acél. De várja, van nála jó izé. 3-as szintű acél, de hát... Várja. Vágos, 1-es szintű.
Remélem jót vettem. Még csak egyes szintűek, de most megvegyem ezt. 3-as szintű. Like you to craft some. Az 12-es szintű ezüstkard. Amihez kell majd ezüstrúd. Mi ez? Mi kell hozzá? Ezüstrúd. Mert 18-ba kerül 10 darab. Szóval ezt lehet, hogy még ezt még innen még nekem elgetni kell. Most vegyük meg az 200 valamennyi, hát most nem tudok mit csinálni, nem? So long. Are you here to Akkor megvegyem azt, Süki. So long. Hát várjál már, hát megnézem a térképet, oké. Figyelj már, itt volt egy kovács, az úgy rendben van. A Vinenben, ahol voltunk, ahol van Keira. Itt elmegyek a Troll Heathoz. Innen visszafelé tudok menni még egy kovácshoz. Akkor inkább megnézem azt a kovácst. Aha. Várjál, mert... Na, menj vissza. Mit farolgatsz már? Nem tudom, mennyi pénzem van. Show me where you're bad. 340 van, és ez mennyibe kerül? Hát nem, lehet, hogy nem lesz olyan. Süki, lehet, hogy nem lesz olyan. Ez 5-ös szintű, 18. Tudod, itt beérünk ezzel, nem? Vegyük meg, az beérünk ezzel, mert annyi pénzünk nem lesz, ha ez 314. Vagy 7-es szintűre nem lenne annyi pénz. Ezt meg el tudjuk adni, gyere csak ide. Show me where Akkor ezt eladjuk. Van kemény 50 pénzünk maradt. So long. Ja, akkor megyünk Keirához. Very glad. Searching for the witch Ciri had quarreled with, Geralt ran into an old friend, Kira Metz. Sorcerer is told the Witcher about a masked mage. Ciri had seemed to have taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find it, with Kira in tow. Ciri had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt it always lost, until Kira gave him a new lead. The Crones of Crookback Bog. Keszeg. That's it, Roach. The rats, why did he need them? Bloody rodents. Better to have stuffed them with a poison or crushed them into a pulp with a shovel, but no. Yeah.
Nem tudom nagyobbá tenni a feliratot. Did you see what he did with them? Leesett egy kis korsó. Kira, what are you doing? Geralt. You gave me quite a start. But nay, the mage, he says, bring me rats and healthy ones. Not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Nothing important. I'll explain later. Now tell me, to what do I owe the pleasure? Persze. Mert már 3-szor a telefonjával szórakozott. Nézzük már, miket árul. The old witch who lived here left you a bunch of interesting sundries. She did indeed. I gather you'd like a look. Very much so. De csak rákunkantok. Fú, bonyek. Azt a mindenit mennyi alkémiát ad ez. Várjál, ez csak alkémia recepteket ad. Tyúúúú, bakker! Igni... Süki, ez kéne, 5% támadás ereje. 786-ba kerül. Amúgy csak ezek mondja, csak egyet árul. Ezek a fegyverekbe valók amúgy. Nekem milyen nagy van? Nem, ilyen sima van, 2-es. Ez csak 197, de van a kicsi is, nem? Nem. Ezek meg a ruhákba valók. De hát... nem akarok venni ezért. So, bet you saw this question coming. What are you doing here? Let me think. Enjoying the country air? Admiring the unspoilt scenery? Or is it furthering the age-old alliance between the city and its breadbasket? No. I'm in hiding, Geralt. Blind to the state of the world? Don't you see what's happening? You mean the persecution mages now face? Yes, that's exactly what I mean. Radovid's new pastime. Pursuing anyone with a whiff of magic about them. Witch hunters. Sound familiar? Murderers scouring the north from end to end, burning books, hanging soothsayers, torturing herbalists. Tudom. Oké. A Messenger a képeket is lebutítja. So how's it feel to be the village witch? Horrid. No joy in having the boundless respect and trust of the local peasantry? They'd respect anyone who could produce hemorrhoid cream. Nem, a Messenger az 2010 óta van. De mondom, hát szerintem az 2010-11-es telefonok képéhez butítja le kávé amúgy. Been here a while, haven't you? Long enough for rot to set in. You cannot possibly imagine how much I detest this place. Ja, tudom. Ja, tudom. Picked a strange place to hide. I didn't pick anything. In the north, Radovid's men hunt sorceresses like fish in a barrel. Nilfgaard controls the south. Where was I to flee? Emperor does keep mages on a short leash, but he lets them live and ply their trade. Radovid and Emma differ in every respect except one. They share a deep hatred of the Lodge of Sorceresses. And I was a member. Changing the subject. Any news of your sisters from the lodge? None. We can't know too much about one another these days. It's safer that way. Even tried to contact one another? I've wanted to many times. But I've no way of knowing who would answer, or who might be listening. Why do you want the lamp? You just witnessed why.
To communicate with lost souls. Didn't know you were interested in that kind of magic. There's nothing wrong with it. Why'd the elf promise you the lamp? We traded for it. He needed powerful magic and sensed I was no common wart charmer. I brewed him a potion to delay nervous tissue degeneration, stave off memory loss or some such. Who'd he want to use it on? He didn't say. Mondja, olvasod, Siki? Igen. Na jó. Közben értek. Ja, hallom, hogy közben ezt. Jó kis hotdog. Jó, az. Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The cursed isle on Lake Windammer. You've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt it. They claim none who go there return. How'd it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serad, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. So, will you please help me lift this curse? You're so good at these things. Tudod, mire leszek kíváncsi, Süki? Hogy Keira benne lesz a sorozatban. Szerintem igen. Mert ugye első 2 évadban nem is volt Keiráról szó, jól tudom. Aha. Lehet, hogy a harmadik évadban, igen. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Fyke Isle. Fine. What then? Well, the spirits who wander the isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. Csoda lámpa. Can't you just come with me? I tried to go to Fyke Isle once. Thought my head would burst, the curse's magic was so strong. Nice of you to send me there. I experienced an acute nasal hemorrhage. You stand to endure a wobble of your medallion at most. At Aretusa, they trained me to detect even the subtlest magic pulses. This was like getting smacked across my haunches with a grain flail. Funny. Thought you'd go in for that sort of thing. Take my boat. I left it on the lake shore near the village. Should be fit to use. Provided rot hasn't eaten it, as it seems to eat everything here. How's the lamp actually work? I mean, do I just rub it, or do I have to do something, magical? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you. It might not be the most pleasant experience. Figured as much. Tell you all about it later. Maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. So, where'd you get the Xenovox? Found it in the mine along with the lamp. Oh. Thought it was part of the lamp at first. Didn't realize what I'd actually found until later. Think it belonged to the elven mage? Clearly. And I didn't even know the elves used them. Never heard of a Xenovox. It works just like a megascope, but is far more portable. Think of it as a magic box that talks. They hard to build? Extremely.
That's why they're so rare. I certainly couldn't build anything like it. So no chance these Xenovoxes will catch on with every mage using one? Not the slightest. I need to know anything else before I go? No, that is all. Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Phi Kyle. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Thank you. Küldetés terülküldetésével készíts elő a használatot a felszerelés minden megfelelő helyre. A téve aztán válasz ki a gyors elérés menüből. Tehát használata tartsa nyomva a görülgombot. Azt hogy is csinálom? Na bakker, melyik a görgős gomb? Ilyet használom vele. Ja így! Ott a csodalámpa. Mert tegyünk már be izét, gyógyító cuccokat. Kenyér, víz, hagyma. Akkor szerintem megnézhetjük a térképet, hogy kb. Merre kell mennünk. Nem. Erdő azt mondja, nem ide kell menni. Most mi van? Nem azt a küldetést választotta ki? Várjál, ez buzi, ez kiválasztotta az erdő asszonyait. Az Egér torony. Az kell ide a hajójával izét. De a térképet mutasd nekem. Jaj, ez csak itt van. Faster. Hú, egy picikét bugos lett. Be is ragadtam. Na most miért lett ilyen bugos? Run, Roach. Keszeg meghűlt. Meg a fák is meghűltek, nézzek, vibrálnak. That's it, Roach. Lehet újraindítom a játékot. Csak leszállok. Csinálok egy mentést. Látod, mit csinál a hülye? Vibrált a textúra. Vibrál. December 21-én játszottunk utoljára. Na, ha épp ideje volt elővenni egy hónap után. Most már folytatni is fogjuk. Ma meg holnap featurezünk. Szerda csütörtök meg Ragnarök. Na, újraindítottam. Azt remélem jobb lesz. Én is remélem. Searching for the witch Ciri had quarreled with, Geralt ran into an old friend, Kira Metz. Sorceress told the Witcher about the lost mage. Ciri had seemed to have taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find it, with Kira in tow. Ciri had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt it always lost, until Kira... Látom ám, hogy mit is szól. The crones of Crookback. Hogy? Látom ám, hogy mit is szól. És mit? Ember emelő. Ez mióta ember? Ez spáros. Spár budvar.
Almás. Úgy nézett ki, mint elműveledett. Almás. Úgy rávilágította monitorot. A filmet. Hát akkor másodlagos monitoron világított rá. Hagyját meg a nap is. Na, most már nem vágos a textúra. Nice. Nem is tudom, melyik irányból kéne vezetni ezt. Nem mi? Másik irány. Mattan. Jó. Várom a Witcher 4-et. Hát az mekkorát fog menni. Nem süti? Hogyha majd kigyűn. De most a Mandalóri lesz. Mi? Én a játékról beszélek. Tudom. Geralt, can you hear me? How goes it? Where are you? Almost there. Splendid. I shall contact you again soon. Wait, this Xenovox. Can I contact you with it, or is it one way? One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Your what? My feminine intuition. Wonderful. Nagy csodálatos. De az a Mandalóriánnak jön ki a következő évben? Igen. Mikor? Március elején. Március elején. Ja, megjön a Forma 1-es sorozat is februárban. Meg azon kívül... Boba Fettről sem hallottam semmit. Mit? Boba Fett. Ja. Are you on the aisle yet? Does the Xenovox work? Can you hear me? What? I can't hear. It broke already. Sheesh. This magic. What did you say? There's some interference. You must be very careful. Ha, ugrás! Ezek a bűzösek, amik rombannak. Na, az izét akartam mondani, Süki. A Witcher sorozat meg júniusban jön, nem? De akkor azt már Netflixen nézzük. Tudod, első 2 év alatt nem ott néztük. Gyere! Folytogatol idén! Tákarodj! Te már nem vagy nekem semmi. Amúgy van valami? Nézzünk már be ide. Süki, egy láda. Vadásznadrág. Várjál. De ez csak sima. Hát, nem baj, el tudjuk adni. Annyiból jó. Very nice, Süke, very nice. Damn it. Gólok.
HP-mra. Töltsek HP-t. Nem töltöttem HP-t. Oh. Szóljál rám. Na mit tegyünk? Tegyünk meg egy hagymát. Aztán nagyobb kellemes lesz. Gólok. Áú! Gólok amúgy. Szemetek már föl. Fölbuszolják magukat. Nem jó. HP. Ezek 9-esek, baszkikem, azért csak ez ennyit. Banyek. Mit vársz 9-es szintűek? Az 4-es ruha van rajta. Ja, hát az úgy van. Azt nézd a legyeket. Csodarámpá, választható csodarámpába keresd meg a kísérletet. Itt rohadt nem a csodarámpa van beállítva. Bazd meg! A konyában már. Várjál? Oda elnézhetném, hogy mi van erre. Már folytól idéceket hallok. Áda. Vastrúgy, na de ezért már érdemes eljönni. Let's try Kira's lamp. Millie, we gotta flee. Quick now. Millie, we gotta flee. Quick now. Millie. Millie, what's with you? I don't know. So burning. Ah. What? No. No, stay back. Don't leave me. Patkony. Peasants didn't come here to ask nicely. Place is full of rats, as many dead as alive. Think they're feeding on... Vagy azt teszik. You needn't be so detailed. Jó, már nem részletezzük.
Van volt drót, itt van egy izé. Blood. Many must have died here. Faszkopó. A szellemkopó? Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick a death they gave him. Should have been made to suffer. He's not the end of it. Sons can suffer for him, and the daughter. To the top! Felfele és mentek fölfele, de lent van egy pince. Ez zárva. Rich folk. Doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let him out, maybe? Like to die of hunger if we leave him there. I'd sooner burn the vermin. Releasing him's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for him. Clever little bastards. Clever than you. They seem sluggish to you. Got the mange, maybe? Oh, and that stench! Kard. Csak egy sima az a gond. Gyakorlatilag mehetünk fel. Start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. They're through the door in the tower. Ezek már megvoltak. Jól láttam, hogy a szék mozdult magától? Igen. What the fuck? Jó, hát itt haltak, meg nem csodálkozom, hogy lennének szellemek. Csak most döntsd el, hogy ez most bug volt. Vagy pedig a szellem tolt el. Szarság. Nem, szellemek vannak, de leborítanak mindent. Vadásznadrág, aztán nem. Az Isten nyila. Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Ugye 3 évvel ezelőtt toltuk ki, nem? Majdnem 3. Igen. Who are you? Megint. 2020 tavaszán kezdtük elsőként. Aha.
Amikor vele toltam ki. A DLC-t meg legelőször toltam ki, de jó volt mind a két DLC, élveztem. Ott meg az én megcsinált játékot meg ilyen kibaszott hosszúra. Azért le a kalappal. De azt hittem, hogy a... így igaz, jobbulás. Azt hittem, hogy a Cyberpunk is hosszabb, ilyen jó hosszú lesz, mint a Witcher. Azért valljuk be, szinte a Witcher az hosszabb. Hát a Cyberpunk-ra sincs panasz, szóval. De úgyis jön egy DLC elméletileg. Ebben az évben fog kijönni. Hát remélem ingyenes lesz. De mondjuk sökik el. A támogatási pénzzel viszont az izét tudja, hogy megveszem. A Resident Evil Village-nek a DLC-jét. Meg a fák lehatnak az új DLC-t, emlékszel? Aha. Hát biztos, hogy megveszem. Fákát is kell majd folytatni a kettővel. Jó, ezt most behúztam. Azt mondta, hogy keresek átjárót. Someone dragged something across the floor, or dragged it from one wall to the other, repeatedly. Someone dragged something across the floor, or dragged it from one wall to the other, repeatedly. Valaki sír. Itt is van még egy. Pretty well equipped too. Laboratórium. Experimenting on humans. Never would have gotten away with it if the Conclave were still in charge. Emberkísérlet. Passza. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? I'm a Witcher. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Mage who lived here. Who was he? Alexander? I hardly knew him. He spent most of his time locked away in this tower. He's dead too, you know. They're all dead. Mountains of corpses, yet I stand here alone, all alone. They've all abandoned me. Even he who promised me everlasting love. You will abandon me as well. If I can lift the curse, you yourself will be free to leave. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No. They came to rob and kill. They thought us
was rich, believed we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. Ja, He said everything would be all right. What kind of potion was it? Remember its smell? What it looked like? I remember only that I feared to drink it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Your beloved failed to save you. Why? There were too many. Leave her be, he shouted. He grabbed at them, tried to stop them. They just laughed. Did they hurt you? They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned? That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats everywhere. Dozens. Hundreds. Nem mond. And I... Nem mond, vazd meg. Kábító volt a főzetből, és utána nem tudott mozni, és a patkányok fölfalták. Vazd meg, akkor egy kibaszott mocskosú szarhalál lehetett. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. Vazd meg. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? Ez egy kibaszott szarhalál lehetett. Nem is méreg volt, mérget adott neki a mágus, hanem kábítót. Kábítófőzetet. És lefeküdt a csaj, és nem tudott mozogni, még sikoltani és tudott, és a patkányok meg fölfalták. Azt a kurva. Can you talk to the island's other specters? No, I'm alone here. The others, they flee when they see me. I know not why. You do not fear me, do you? No. Used to dealing with ghosts. Though, gotta admit, there's something about you. You're different. You weren't the last to die on this island. Found a fresh corpse in the tower. The island's a dangerous place. Folks should not venture here. I too wish to leave. The dead man. Looked like a monster had attacked him recently. The tower home to anything else? How am I to know? There's lots of wraiths here. I hear them whispering every night. Not talking about ghosts. A monster who hunts here. You must have noticed something. I don't know. I've noticed naught. Why do you ask? Why must you press me so? You're to be my savior, not my tormentor. How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Graham? No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the isle. Your beloved, who is he? A noble son?
No, a poor fisherman. My father objected, strongly. He did not see us together. I miss him so. Each night I walk to the island shore to gaze upon the village. Does he remember me still? Said before you can't leave the tower. Did I? You must have misheard. I don't think so. I don't know anymore. It's all a nightmare to me. As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the Isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? Fine. I'll talk to Graham. Where will I find him? He lives in the village on the lakeshore, yet... What if he's forgotten me? If he loved you, he'll remember, and want to help. He said he would always love me. Go to him. Make haste, please. Mágus 237. nap. A kísérletén továbbra is megbízhatatlannak minősítő eredményeket hoznak. Nem eljárási hibák okozták a gondot, a probléma a vacak és gyarló alapanyag, amivel dolgozni kényszerülök. Előzetes ígérgetése ellenére Sherad nem képes ellátni elegendő kellően egészséges példányokkal a kísérleteimhez. A legtöbb alany éhezik és rémült, mivel egyenesen a tömlözből rángatták ide. Minden nap rengeteg időt pazarolok a fürdetésükre és a tetvek kiirtására, mielőtt egyáltalán beléphetnének a laboratóriumba. A sterilitás a legfontosabb. Ahogy Marty Sodergen bebizonyította kevéssé ismert munkájában, a kezelésben résztvevő alany hozzáállása jelentős kihatással van a korral vívott küzdelemre, sajnos az önkéntesek, akikkel ellátnak, nem mutatnak kellő megértést, hát még lelkesedést a nemes ügy irányában, amiben részt vesznek. Valójában úgy tűnik, kutatást a büntetésük részének tekintik, néhány alkalommal próbáltam meggyőzni őket, bár a szónoki képességeim szerények, hogy az emberi nemet kínzó legnagyobb ragályok legyőzésében vehetnek részt. Volt olyan halvány gyanúm, hogy gyenge a felfogásuk, de lehetséges, hogy a kábultságuk csak a betegség korai fázisainak eredménye. Persze nem lehet eredményeket felmutatni komolyabb áldozatok nélkül, a túlnyomó hányaduknak fel kell áldozni a jelentéktelen kis életét a tudomány oltárán, de ezt az áldozatot kész vagyok meghozni. Oké, akkor igazándiból mehetünk le.
hogy nem látok close-szart se, hol jöttünk? Ja, itt még le. És itt még le? És itt jöttünk be. A hajóhoz kéne mennem. Gizmo, jól vagy? This be the witchman, the freak of nature. Pick more interesting things from my nose. I want to talk. You're deaf, damn it! I told you. Who are you? I'm a witcher. What of it? Why should I care? I've been to the island. I know what happened there. What do you want of me? Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. Did you love her? Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Of course, it was not to her father's liking. His daughter and a plain lout. What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. Twere Millie, Finch and Faulkner. They rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the Noob. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me since I sold them fish. They forced you to go with them? No, I saw my chance in it, for Annabelle and me to flee. But it all spun in a chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. 'Twas then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. Said you were hollering as you fled the tower, the island. What exactly did you say? I don't remember. I wanted them to pay for what they'd done to her. Might have cursed them. There's a powerful magic aura on Fyke Isle. Passions, evil intent, strong emotions of any kind can activate it. Your words could be the curse's source. Hoppa. She took the poison because of them. It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. That means
Is she... You said you spoke to her? Spoke to a ghost. By the time she awoke, Tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. She was alive the whole time? But... Can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... It's not your fault. No guilt in not knowing, and you couldn't know it wasn't poison she drank. Gods, what have I done? If I had stayed behind to bury her, I'd have noticed she was alive. It might have ended different, ended well. If you'd stayed on the island, I doubt you'd have survived. I'd take death over leaving her to the rats like that. But there's naught I can do about it now. Wrong on that count. Annabelle needs you. Her soul will only find peace if you help her. But what can I do? It's too late. Bury her bones. Annabelle should be laid to rest by one who loved her. It's the only way to lift the curse that holds Fyke Isle. Those are... her bones? Yes. Give them here. And leave me be. Na, akkor megváltunk vissza. A girl and plated flowers. Looks like a small shrine. Nem is oda kell menni. Kejrához kell menni. Kell elmegyünk oda, teleportálunk egyet. Na ez mi a fasz volt? Looks like rain. Damn. Annabelle was no ordinary ghost. She's a Vesta, and now she's free. Ja, fasz történt. A szelleme volt és megölte. Eltemette a csontjait, szerelmét megölte, és most békére lett. Kemény, mi? I saw you in the sea. Jó, mi süki? Ja. Azért nézem, mondom, mi ez az üvöltés, mondom. Visszamegyek, azt megölte. Hívjuk keszeget. Ne bújj el a bokorba. Indulás van. Slow now. Geralt, just when I was starting to miss you. Fyke Isle's free of its curse. And you withheld this news until now? Why? I gave you a Xenovox. But the curse, what was its source? The dark spell clung to the spirit of Annabelle, the Lord's daughter. To free her and the Isle, Graham, her beloved, had to help me. So it ended well. I lifted the curse, so the island's clear. Annabelle's soul is free. Thing is,
Turned out she's a pesta. Graham's dead. And you fail to notice? You're losing your touch. Be that as it may, Fyke Isle is free of its curse. That's important. I'm almost inclined to say good work. One thing's bothering me. What? Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore, given the Isle's been cleansed. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now. All right. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do for me. What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday, but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Thank you. I shall be ever so grateful. Ott lesz a szállítmány, jó. Gidja! Az nincs is olyan hű, de messze. Hogy fölugott a hátára? Ja. Az nincs olyan hű, de messze. Move it! Wide, heavy wheels. Merchant's wagon. Drowners and a water bottle. My favorite. Ow! Ja, dat is Oké dan. Szia, banya! Szia, banya! Hát ez meghalt. De azt mondja, itt volt az út. De biztos, hogy nem arra ment, hanem a... Ja, ezt kell követni. Erre. De reméljük, hogy jó irányba, mert csak nem a izét visszafelé vezető útat. Levél egy Nilfgaardi feleségtől. Lényeg, nem veszhettem az apámat és a figurám a legutóbbi északi háborúmat. De gyere vissza, mert félek, hogy elvesztem a kölyömet is. És a mik is. De hát veszünk elveszítve az apját. Tudom, mi a katona szökemények büntetése, de azt is tudom, hogy milyen hazudott és sértetlenül. Elrejtőzünk majd a tanyánál, az végében kibálatod a háború végét. Minden nap imádkozok önökkel. Hát, most már nem. De akkor erre kell jönni valószínűleg, nem? Arra kisiklott, aha, jó irányba jövünk.
Nem kisiklott, elment a másik irányba. A vezető úton, de itt lehetséges, hogy lesznek ellenfelek. Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. Leftovers, cuts of meat, cataplepis. Wonder what spell requires that. Human, from an artery. Can't be far. Wouldn't have made it. Package still intact. Don't sense anything magic, though. Wonder how Kira will explain this one. Hid and waited for help. It never came. That's Velen for you. És ide hurcolták a izét. Eltűnt kereskedő levelet. Volker, igazi aranybányára bukkantunk, öreg haver. Nem csak, hogy teljes készletet alattunk, de háromszorosan a vevők mindent akarnak, bort, Beaucslide, mindent a Beaucslide, Noveltól, az óborig, fehér, vörös, rozé, amit csak akarsz. Katok, lepász húst, sózott marhát, borsot, fahelyet, szegfűszeget, én mondom, öreg haver, minden, de van egy kis gond, el kell vinnünk az árut Belembe, ami Csatilos Vég nevű faluba. Tudom, veszélyes a háború meg minden, de gondolja pénzre, már szereztem egy menlevelet, amit átjuttat a kontoron, és onnan már csak egy ugrás, és ott vagy, minden rendben lesz, Klaus. Utóirat, 50-50-be osztozunk. Na. Akkor éphatjuk keszeget. Hon vagy? Ne kóricáljál. Indulunk. Menj innét! 9-esek. Voltak egy páran. Tegyünk már meg egy csirkecombot. Whoa there, Roach. Geralt, just when I was starting to miss you. Ja, ugye azt mondja. Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll Brew yourself a mug of mulled wine. Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic. Care to tell me what you're up to? I would rather show you, but you must wait a bit. Color me intrigued. Fine, I'll wait. Then shoo, outside. Gonna slip into something more comfortable? Later. Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. Hello. You've been patient, thank you. It's almost ready. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note that I said almost. Now don't interrupt. Became then hateful. Third mouse. What happened to it? The spell has a 66.67% chance of success. I always use one more than I need, just in case. So where did... Kira, can I explain what's going on here? Know the fairy tale about Cinderella? Mm-hmm. True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles.
Now, to return to the fairy tale, I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother, I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner? Ez jó, Witcher vagyok, nem sejem fiú. Sounds tempting. So tempting, I don't think I can refuse. Before we go, there's one more thing. Gotta transform a pumpkin into a carriage? No. I shall transform our rancid rags into something more glamorous. Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal. Hát akkor jó. Why not? Might as well go all out. Then hold on tight. Gavella Glan. So, what do you think? Neckline too modest? It's just right. Oh, I might also have changed your hair colour while I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes. Később, oda. De megmutatom, vigyázz inni! Nem tudom, hogy kell, vagy hagyjuk nyerni? Hát nehogy a Gerát mosogatta, hogy néz ez ki? Hogy néz ez ki? Ott az útvonal, nyerni kell. Ajaj. No, man. Whoa, Cinderella. We'll have a great fall. As fast as you can. Try to catch me. Na miért? Menj inni. Hol a vége? Csak el fogom veszíteni. Mit csinál? Move it. Na ne, buktam. Picsálva. I thought you were a better horseman. For the record, I was riding a mouse. For someone who usually trots around on a roach, that shouldn't present a challenge. Now do you see why I needed those substances? Beef and cinnamon and cloves, roasted capon with shallots. It was worth the trouble. Shall I pour the white or the... Dry red, but let it breathe a little first. Well, well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. All right, I'm curious. We celebrating something? Yes, a return to the living. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous. Not the first curse I've lifted. But among the most difficult, correct? What happened on that island? Why, I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. Hármas az egy elég érdekes szituáció. Igen.
Didn't destroy that workshop if that's what you're asking. Didn't see any reason to. If Alexander's findings were to fall into the wrong hands. Although, Fejhallgató has a terrible reputation. None even dare go there. Perhaps there's nothing to worry about. I'm sorry. Such a gloomy subject to broach. I simply shouldn't have, not during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends. With benefits. So... Na, mi legyen, Söki? Ezt én mondtam, hogy most kiírom a próbálnalmig. Nem, a volt Trish, Jennifer is. Hát nem tudom, hogy vele lehet-e. Mármint úgy mond. Szerintem igen. Hogy a végén ő jön. Fogalmam sincs, de hát egy próbát meg. Your fairy tale, your rules. Really? Then close your eyes and count to 10. 1, 2, 3, 4. All right, that's enough. Kira, wanna play hide and seek? Why not? Amit cserézzék, sok mindenre jó. Shame. Could have kept her shoes on. Amikor először játszottam, akkor ezt megcsináltam. De utána pedig a toronynál valamin összevitatkoztunk, és én nem voltam benne, és utána megöltem. Hát ezért nem kell megölni. Másodjára, amikor csináltuk, akkor nem tudom, hogy volt. Found me. Congratulations. Do I get a prize? I've nothing on me. But I'll think of something. Oda varázsolt még egy izét. Még egy szőnyeget. Know what they call that constellation in Zerrikania? Dragon something, I bet. No, it has a different name. But indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. Egfein Nave. És elaludt. Kira, where? Figyelőd a láncot. Picit bevágolt. Put me to sleep with a spell. Means she's up to something. Fejhallgató, the tower. Az a jó kérdés. Hogy? Ezt megcsinálom, hiába 8-as szintű. Csukám, mi a fasz? Nincsen cipőm nyomva. Várjál, most tényleg jó, a toronyba kell menni. És igen, és most lesz valami amúgy. Igen.
Mert nem tudom mit akart már, mert nem emlékszem rá. Jól tudom, amikor együtt toltuk, akkor a keírásot meg se csináltuk. Igen. Mármint lemaradtunk róla. Elértük a sztoriban azt a szintet, és törlődött a küldetés. Be kell jutni. A light. Top floor of the tower. Fény a toron legfelső szintjén? Igen. Legfelső szintjén. A fejük mindig ebben a kis ruhában van. És nála van az a Igen, ezért volt itt van. Meg hát milyen szép vacsora volt, meg előbb jót lovagoltunk, utána vacsora volt. Utána egy másikféle lovaglást láttunk a parton. És ennyi igazándiból. De azt nézzük, mondjuk Keira is segített nekünk, mondjuk meg jutalmazott. So, found what you were looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? What do you want with those papers? Ja igen, az jöttem meg kihasznált minket inkább. Elaltatott meg minden, meg elmondtunk mindent, azt utána pedig csinálta a dolgát. I aim to use them to continue important work that a man's tragic death put on hold. Alexander was studying the Catriona play. De mondjuk ő meg segített nekünk, amikor ott voltunk lent a barlangba. Igen. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine. Strictly humanitarian motivations, is that it? No, strictly selfish ones. The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge. Ja, hatalmasak, jók meg, jól megfizetnének egy ilyen orvosságot, olyan ravidott, nos, talán még a szövetség Radovid doesn't forget, and Radovid doesn't forgive, especially when it comes to sorceresses. He'll make an exception for me. He'll have to. I have something he wants. Please, you don't believe that. Well, you believe Yennefer will stop treating you like a dog someday. Don't see me laughing. I'm going to see Radovid. Tell him of this research, whether you like it or not. This is suicide, Kira. You'll wind up tied to a stake, burned to bolster the morals of the masses while entertaining them. Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Kira Metz, advisor to Foltest, a member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more. Not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. Got another option. Go to Kaer Morhen. You believe I'd be safe there? Long as you don't piss Lambert off, yes. Emir, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets. It's a long way.
well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it. Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want, how they think. So, see you at Karamorhen? Beds free of bed bugs, mostly. I long to be there already. See you, Geralt. Barátság extrákra. Igen. Azt még nem. Most akkor ezt hol tudom megnézni? Most ki van? Most felkeltette az érdeklődésemet a... Geralt akkor találkozott erre a Kajram egyszer, amikor szó szerint a nyakába zuhant a hírhet. Tenet szigeti puccs során Keirát kidobták az ablakon egyenesen az alant álló Witcherre. Következő találkozásuk a varáni lábvidéken más módon volt megrázó. A kegyelemmel szokott varázslónő volt az utolsó, akinek felbukkanáson ezen a zord és civilizálatlan vidéken számított. Geralt később megtudta, hogy vett ilyen kedvezőtlen fordulatot Keira sorsa, Foltest király nagyra becsült tanácsadóját elűzték Temeriában, amikor levezhette a király bizalmát, később csatlakozott a szövetség varázslónőjehez, mely Redanya királyával és a Nilfgaard császárjával gyarapította a rossz akarói táborát, emellett kényszerült illegalitásba és arra, hogy a falusi boszorkányként keresse kenyerét a varáni tanyavilág mélyén. Alig ha kell mondanom, Kerem ezt gyűlölte az új életénél minden percét. Kerem ezt követően újabb szívességet kért Gátor segítséget, hogy ez a tanulni át kell megtérni az átkot és az szívességes speciális tényleg Witcher ezúttal is kötélnek át. Kerem sosem szűnt meg vágyódni a király udvar könnyűzés iránt. A nád fedes kunyhók alig hasonlítottak az elegáns báltermekhez és díszkertekhez. Egy nap úgy döntött, hogy kimenőt ad magának fele nyomasztó légköréből és haza a lakomát rendez, a kifújt összetevők beszerzése a gyerekjáték volt a megfelelő vacsora partner megtaláláshoz képest, míg fel nem bukkant Geralt. Witcher örömmel elfogadta verseny meghívásra, azt este folyamán semmire nem mondott nemet. A jól induló este sajnos korai és kedvezőtlen véget ért a Witcher szempontjával. Keira egy nem várt varázslatta áramba küldte, nyilvánvalóan el akart titkolni előle valamit. Kiderült, hogy Keira úgy játszott a Witcherre, mintha az jól hangolt hárfa volna, a megfelelő akkordokat pergette, hogy lekösse a figyelmet, miközben megszerzi Alexander mágus vezeték a Fájke szigetre. Azt tervez, hogy a helyzetek segítségével megalkuszik a Radoviddal, így módon örökre megszabadul a veleni nyomortól, kártévőktől és mindenütt jelenlévő mocsoktól. Geraltnak sikerült megingatnia Keirát őrült elhatározása van, hogy alkodozni kezdjen a férfival, akinek a kedvenc érvei a vörösen izzó harapófók és a lobogó mágiák. Keira Oxenfurt helyett a biztonságosabb úticég Karen Morgant választotta. Hát ez mondjuk érdekes, mert így, hogy Karen Morgant választotta, így még nem nyomtam ki a játékot. Szóval azt mondom, most Karen Morgan emlék, és ott lesz Keira Metz, ez de viszont az érdekes,
hogy amikor, viszont amikor a játékban elértem, amikor előzőleg játszottam vele 3 leszintől, elértem egy olyan szintet, hogy de törődött ez a küldetés, ez a kejremet, ezt nem tudtam megcsinálni. És annak szerintem volt valami oka. Ám hogyha úgy tudom, a játék végét vagy Jenniferrel, vagy Trisszel lehet végig tolni. Amikor először játszottam, akkor akkor nem. Amikor először játszottam, akkor Sirivel maradt Geralt. Se Triss, se Jennifer nem volt ott. Geralt volt Sirivel. Az első végigjátszásom, az 16-ban volt. 2016-ban, 15 is a játék. Ugye most frissítették fel december 14-én, ugye? Real Engine 5-ös grafikával. A másik végigjátszásom 2020-ban volt, akkor Jenniferrel volt vége. Igen. Szóval, ja, de ez a hajós rész, emlékszel a hajós részre? És nem akarok spoilert mondani, a hajós rész, amikor fönt beszélgetett Jennifer Geralt, de az a rész, az kurva jó volt. Amikor tényleg tényleg úgy elmondták egymásnak így a dolgokat. Most azt nem tudom, most nem van, utána nézek majd a stream után. Hogy végül is mi van, mert ez így most rohadt érdekes. Nem már csak azért is. Na már van 2 ilyenem, Süki. Sötét acél, de ilyet nem találtam még, mert összetevők. Nem tudom. Hol vannak a küldetések? Ezt megcsináltam egyáltalán? Ahol Siri megszállt. Az 5-ös küldetés. Igen, csak most tudod, hogy mi a vicc? Hogy most nem tudom, hogy lesz Keirával a dolgok. De no, ennek is utána kell nézni, mondom, lehetséges, hogy másodlagos küldetésbe lesz. Fel kéne oda, vissza kéne menni Holló Szirtre. Fejke sziget. Itt kéne kijönnöm. Szuper. Idет моя шерпочки. За его. Ja. Jag blev storledig. Spot a cider for you? Or a bit of dry curd? Like to take Annyi élelmünk van csak. Azt a Xenoizét azt nem adom el.
Faithless, move it! I see that's my brand. Ladies, they say. Merciful ladies. Where's all that big... We shouldn't. We can't lose Master of the trade keeps the hunger at bay. Megint kezd megostan. Fancy a gander at our little stockpile. Show me what you got. Ja, igen, ő árulja a cuccost. Nyeregtáska méret plusz 70. Várjál? Várjál. Szia! És mennyi nyeregtáska? Nincs is nyeregtáska. Az kibaszott jól, azt meg lehet venni? Show me what you... Bazdmeg 320-ba kerül. Ezt megnézzük, hogy ez mi. Ez a küldetés. Valami cuccoké, 62 pénzé megvett. Oké, javítás megvolt. I'll tell you where the loot's at. Your mate split the loot. Jó voltam megnézni a szobáját. De az itt volt bent, a Siri szobája itt volt bent. Pam param, pam param. So Siri was here. A spinning top. Gretka's toy. Siri must have used these. Looks like she left in a hurry. The Natural Obscurity of Curses by Lydia Van Bredevoort. Where'd Siri get this? Drága barátom, a filmnek és Annának le Guevara Gófa Temeri királyság kultuszminisztere Vizima 1265. Bárki, aki azt hiszi, az átkok csupán az egyik lény rossz akaratának megnyilvánulásai egy másik irányba, súlyosan téren meglepően gyakoriak az olyan beszámolók, amelyekben valaki akaratlanul önmagát vagy közvetlen környezetéből található dolgokat átkozza meg, egy efféle cselekedet következményeit nehéz megjósolni, sok esetben az átok terhe alatt nyűgő, az átokkal sújtott tárgyal tevékenykedő személy sérüléséhez, sőt halálához vezetnek, ezért elengedhetetlen megelőző intézkedéseket tenni, hogy a lehetőleg alaposabb véleményről gondoskodjunk az átok ellen. Ámli Veracruz Leon asszony szerint a lehető legkevesebb, amire szükség van, az embernek meg kell tisztulni az összes negatív gondolattól, törekednie kell arra, hogy egy legyen a világgal, és elérje a test és az elme közti összhangot. Albert Kenwein harmadik térképe. Atimstein professzor utasításához tartom magam, és nem vizsgálódom tovább azokon a helyeken, amiket a vicserek mocska iskolához köthető szimbólumok jelöltek. A piktogramok megegyeznek azokkal, amiket a professzor a templom sziget barlangjaiban talált. Adalbert Kermit az Oxenfurti Akadémiai Természettudományi Karának adjunktusa. A dedication to the Baron and his wife. Friends in high places in Vizima. Kincsvadászat. Rejtekhely, mit akarnék rejtekhelyre rakni?
Westering rating, jó. Ja, kis csajjal. Thistle. Shanana King. So you're Gretka? I am. And you're Geralt. How'd you know? Because you've white hair and a medallion shaped like a wolf. Siri told me about you. You and Siri talked a bit, didn't you? We did? Did she say where she was going, or what she came here to look for? She said she was looking for you, and a sorceress. But you're here, so I guess she didn't find you. I wonder if she helped that friend of hers. Do you know where Siri is? No. One day I brought her breakfast, and she was already gone. The Baron told me she'd left. Didn't ask where she'd gone? I did, but he said I was too little and I wouldn't understand. But Siri left me a gift. A gift? Yes, this. A green stone. Beautiful as gifts go. Hide it well, don't show it to anyone. It's worth a lot. Siri wanted to help a friend? Any idea who it was? What do you mean who? Her friend. She said he was in trouble and that she had to save him. Oh. Look familiar? My top. Where'd you find it? Siri's room. We'd play in her room sometimes. I was sad one day and Siri carved it for me. Such a shame she had to leave. Thanks, Gretka. I'm not playing. I'm helping. Kész van a küldni. Akkor esetleg mehetnénk azt a izét megnézni. Megnézhessük le. Kincs van. Ez 29-es. Ez meg 17-es. Na mindegy, nézzük meg. Hát, ha meg tudom csinálni. Nagy kihívás lesz. De olyan cucc lesz akkor. Felszerelési tervrajzát. Ezt megcsináljuk később, a 17-es küldetés azért az 6-os szinten azért az... Mi? Hagyjuk később. Ez az erdő azt mondja, hogy a Siri nyomájában, de Ricskiszi. Az nem fogja a világtérkép megmutatni. Tudtam már. Azt nem. Akkor menjünk Trisshez. Ez is 24-es küldetés. Mi? Akkor menjünk Trisshez. A várónak a izéját kell megnézni. Ja, az is itt van. Ez a görbölá frújjai. Na, folytassuk a bárósat. Akkor legyen az. A malmon is elkezdtük. Utána meg a 3 boszorkányos izét kell folytatni majd utána. Úgyis jó. Nem tudom, itt ki lehet jönni. Hát én megoldottam. Jó, megoldottad.
az itt olyan hű, de messze. Ja, gyalog is el lehet oda futni. Right, me lovers, to work! As a bus, lads! You'll regret your mum ever squirting you in. Your head on my saddle. Ezeket jó megölni, olyan buzogányokat, meg ilyeneket, izékat lehet kapni tőlük, azt jó pénzre el lehet adni. Jaja. Sőt, nem tudom, ez volt a kunyhójuk-e vagy sem. Akkor ezt már ezeket mint már kitettem. Kaptunk izékat is. A cuccokat meg el lehet adni. Ja. Veszünk egy cukorkát. De mondom, ezt simán meg tudjuk gyalog is elérni. Itt van. Is vagyunk. Hey, look! What do you want? Want to talk to the Peller. Too late. We've got dibs on a chat with him. A long one. Hogy fizetek? What do you want from him? To give him what he deserves. And that is? He done conjured auguries. Said something evil had made its nest in Edric's bowels. Told Edric to eat rowan berries. Lots of them. Ever since Edric's lived in the outhouse. And he's got hardened pustules all over him. Just so happens I need the Peller alive. So if you agree to leave him alone, for good, I'm willing to tell you how to help Edric. Well, all in all... Yes or no? Fine. Let's hear it. A tea of mullein leaves for his belly, and cover his boils with mallow. A few days and he'll be good as new. Noted. But if it don't work, we'll be back. Move out, boys. Nice. Gotta wonder about a man who could get Edric's friends all worked up. Hey, anybody home? Open up, it's safe now. Devils. Who do they bring? What seek ye? I need your help. Oh, a man, nay, a wolf. Grey, though not old. 'Tis he the Peller awaits. Ja, man. You were expecting me. Aye, as the bones declared I should. They shall come whose stench is rape and death, but the wolf shall disperse them, the white wolf. And thus he comes. Omens never lie. Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone.
Freshly cut spruce sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth, smoke and juniper. For Anna, to protect her. You make the amulet? Aye, sure 'twas the Pella. After the way of his forefathers, over still water in the light of a full moon. Proper as amulets go. It protected well. Should never have taken it off. So, designed to protect her. From what? Oh, the dear. Besieged she was, evil all around, wanted to possess her. Old magic, born of oblivion, from dark sources emerged. Old magic? Can you be more specific? 'Tis not for mouth speech, nor for the touch. A small protective charm, not a thing more a Pella could do. Anna and her daughter are missing. Know where they are? Nay, nay. Pella don't know. But the spirits could know. The Pella will augur, the spirits ask. Spirits? Great. Fine with me. Long as I know where to look, where to find them. Lost, must be found. Princess! None better than Princess for finding things. Princess? Which princess? Princess, my goat! She's fled. Those men must have scared her off. Can we get back to the auguring? Without the goat, impossible. No goat, won't work. Will you help me if I bring the goat back? Princess, where have you got to go? Fine, I'll get your goat. The bell, the little bell's ringing. She loves it. Ring, ring, and she will follow. But for a while. But beware of wild strawberries. Raspberries too. Yeah, treacherous as beasts go. I always keep an eye out for them. Ha valaki nekem küldött valami angol szót. Most közüzeneteket néztem meg. Na, elő kell küldeni, csalogatnunk a kecskét. Farkasok van. Giving me no choice. Damn it. Dodge-oltam az anyádat. Let's go see the Bel Air. Come on, damn it. Should have guessed as much. What's a witcher compared to a patch of wild strawberries? This way, Your Grace. Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Where the hell did you go? Bear! Run, you stupid piece of shit!
tudok medve baszni. A medve nénikéjét. Minden oké, kecske? Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? You're no roach, but I bet we could be friends in time. You've got that all-important quality every roach has to have. You don't talk much. Princess, flee not from the pillar, for there are wolves about. Nice. Goat of mine, dearest, sweetest goat. Can we talk about Anna and Tamara now? Know where they might be? Blood. We need blood. A living being. Fine. Be right back. Lássuk ki. Utána nézek ennek a kejlovetszes izének. Érdekes, hogy én úgy tudom, hogy csak vagy egyedül Gerált, vagy pedig Gerált Ciri, vagy pedig Gerált Ciri Zsenef, vagy pedig Gerált Ciri Triss. Úgy tudom, ezek a endingek vannak. Az, hogy Keirával. Will this do? Szerintem a Keira az csak ennyi volt, talán lesz még egy-kettő küldi. Mellé küldi vele. De mondom, majd utána nézek. Utána nézünk szín után. Most jön a sámán tánc. A halott patkánya. Igen, aztán meg föl. I see blood. Whose? No Anna, no Tamara, just the child. A child that lives not, yet did not die. It's over? Is that it? That is it. Spirits had nothing more to say? Like where they went or where they are now? You came for an augury, and augur I did. They're gone, the child remains. Mentioned a child. Whose? Why, Anna's. Anna was pregnant? She was, and she miscarried. Baron didn't mention it. Afraid, perhaps, or ashamed, or forgetful. Or perhaps he had no wish to remember.
Anna tell you all this? Did she come here after it happened? Nay, not Anna. 'Twas the omens told me. Great, so I can be sure it's true. The omens need not your faith to be true. It is you who needs the omens to lead you to truth. The Baron have anything to do with his wife's miscarriage? Foul-tempered he is, and he's a fondness for hooch. No doubt makes his temper even fouler. Did he abuse his family? Anna came to you, you must have noticed something. The Pella's old, near blind, but Princess came and licked her hand. So what? She's a wise beast. Only comes to those who suffer. What happened to the child? In a grave thrown, without rite or ceremony, it awoke. Now it wanders, it seeks vengeance. A botchling. White wolf, wise wolf, catch the botchling. The botchling will help, lead the wolf to the loved ones. Botchlings suck the blood of pregnant women and eat their fetuses. They don't help. 'Tis a being cursed, and witches lift curses. If the white wolf can't lift it, he should bring me its blood. Blood will always find kindred blood. Why do you want its blood? Blood, blood, blood. It binds men for all ages, the living and the dead. Sure, but what do you want to do with it? At times, a century is too short for two brothers to reconcile. One dies before things are set right. The other then brings his blood to the Pella. And what does the Peller do? He awaits Forefathers' Eve. He mixes the blood with milk, herbs, and hen's feet. He drinks to reconcile the dead with the living. There shall be no Forefathers' Eve this year, but we'll find a way, all the same. Heard of one witcher who lifted a botchling's curse. Never tried it myself, though. I know you need to bury it under the threshold. And give it a name. Perform the Aim Roin. The ritual of naming? That's an elven custom. Human, elven, dwarven, ancient. Spirits have no race. They honor not its meaning. Win a spirit's favor, and the spirit shall aid you. Ask, and it will answer. Seek, and it will show you the way. I hear you right. You mentioned Forefathers' Eve. Pretty old custom. Thought it had died out. Death lurks in every bog and puddle round here. Folk know they could die, their earthly matters unresolved. Then they require help, or they'll not know peace. Forefathers' Eve must be performed. Light the tallow candles to lead them through the dark. Call them by name, appease their regrets. Only then may they depart in peace. Whatever I do, I gotta find the botchling first. Seek it at midnight, near the grave that lies empty. If what you say is true, the Baron ought to know where that grave is. Most vissza kellene... Ó, bazdmeg, most vissza kellene a báróhoz. Ó, az fasza. Mit olvassak el? Ezeket már olvastam. Itt kell, itt sincs olyan süki. Én sem látom. Olvasd el ezeket bestiáról. Na mit kér? Nyomjuk be! Nyomít, kíváncsi vagyok. Tehát mondom, ezt szerintem nem mutatja sehol. De! Hol? Nem, hát ugyanaz, veszély a váróval, hát nincs más. Azt szerintem csak utána fogja beadni. Előbb a veszély a váróval van. De viszont oda is visszamehetünk izével.
Szerintem a lóháton... A lóháton meg... Jaj, bazdmeg, benyomtam még egy izét. A lóháton véletlenül Y nyomtam még szét. Picsába! Se baj. De azt a keszegnek azokat a cuccokat jó lenne megvenni amúgy. Több cuccot tudjak. Több cucc legyen nálam. Jó. Show me what you've got. Hoppá! Albert, kell mint első térképe? Hoppá! Azért keresgetjük itt a kincses cuccokat, csak... So long. Figyelj már! Ja, jól a faszba van. De azt hogy nyitom meg? Ja, bestiából olvassál, de várjál, melyik... Ez gizi. Ez gizi. Bestriumó, Jaj, szakad. Mi? Itt van felszerelés, új. De hogy olvasom el? Ja, itt van. Ez az első és a harmadikat is megvettük. Hol a második? Slavko, hát majd megtaláljuk, el kell menni a boltosokhoz, nem Söki? Hát egy professzor nétes alatt munkálkodván 4 helyet találtam olyanokat viselő macska iskolájának vésett szimbóluma jelöltek meg. A pitogramok egyeztek azokkal, amelyek a Novigrádi templom sziget alatt húzódó barangokban találtak, valamennyit jelöltem azért térképen. Albert Kermét az Oxenfurti Akadémia Természettudományi Karának adjunktusa. Jó, hát ez ugyanaz, amúgy ha azt nézzük. És ez az első. És ez... De várjál már, ezt nem értem. Ja, ez meg 23-as szintű. Figyelj, ma utána nézek, hol lehet megkaparintani az izét. Most vicc point szerint utána nézek. Mi ez? Kincsvadászat, macska, iskola, felszerelés. Kincsvadászat, macska, iskola, felszerelés. Macska is. Várjál? Tervrajzok első rész. És nekem a tervrajzok második rész kéne. Felszerelés. Tervrajzok második rész. Hát tudod, hogy mi a poén? Szerinted hol lehet a második? Térképe kéne. Térkép. Sziasztok! Zuzóka vagyok.
Hol vetted a térképet? Azt mutasd meg. Második rész. A műholdas nézettel. De... És akkor ugye azt mondtam, hogy a kérdőjeleket fel fogom deríteni. Azt nézem, hogy nem esetleg azért nem mutatja a felkiáltőleget, mert hogy túlságosan eltávolodok a térképtől. Tudjátok, itt a műholdas nézettel. De hát nem. Szerintem létezik, hát mert már nagyon régóta játszok a játékkal, tehát most nem tudom mit csodálkozom rajta. Szerintem már úristen, nem is tudom, hogy hány. Kurva sokat nem tudtunk meg. Vagy hagyjuk a picsába, Söki? Majd megtaláljuk, majd felfedezzük. Megvan az első, meg a harmadik. Majd megtaláljuk a másodikat. Egyik árusnál lesz, egyik árustól kell megvásárolni. Itt is kéne lenni egy árusnak, az alapaszban van. Yeah? Craft special. Na mindegyiknek megnézzük, hogy mit árulgat. Itt van a második. De jó. Hoppá, milyen kard van nála? 7-es szintű ezüst. Fú, mondjuk elfelejtem mindig, hogy melyik az ezüst meg az izé. 351-be kerül. Szóval annyi pénzünk sincs. 16-os kardot lehet egy ábrából gyártani. 16-os szintűt. Ilyeneket kell vásárolni ezekből az ábrákból. Az mutatja meg, hogy mit kell összerakni. Az az alapja. Csak 27 pénzünk van, az a gond. So long. Figyelj, jó, most a keszekhez való cucc az fontosabb lenne. Tehát, várjál, mert ezeket el tudjuk adni. Picsába. Várjunk. Itt van második. Ugyanaz igazándiból. De olyan ismerős nekem ez a macska iskolás, ezt megcsináltuk mi is. De ezt hogy kaptam meg? Várjál már. Ez ugyanaz. Ez mind macska iskola. Macska iskola felszerelések. Ez az, hogy legyen meg a 7 izé, de is van templom sziget. Tervrajzok 1, 2, 3, de mi ez a Ja, itt kell, nézd, mind a 7 darab kell. De akkor az még 17-es küldetés. Amikor ez 23-as, 23-as, 29-es. Ez... És érted már ilyenkor megkapom ezeket. Jó, ezeket én el akarom adni. Dikamor, köszönöm szépen a követést. Hol tudok pénzt adni? Itt mi a játékba? Ezek viszont nekem sajnos kellenek, ezek a cuccok. Jó, az alkémiában már... Ezek tárkészítésben már... Rohadt sok cuccom van. Köszönöm szépen a követést, ciao ciao. Igen, de ezt meg használom, ugye? Ha? 73 pénz. So long. Jó, szuper. A keszeg az ott van, ugye? Nem kell nekem PayPal, mit PayPalozik ez? Erőnk keszeg. Faster. Ugrás.
keszek bebagolt, nézd meg. Ha nem tudod átugrani. Blasphemers, dogs' blood, should all be flogged, legs torn from their asses. My sweet boy, have mercy! Take pity on an old woman! Please! Not this! Not again! Help an old, feeble woman! What's wrong? T'other night, blasphemers, pox take and profane the shrine to Verna the Merciful. Shrine's gotta be repaired, else Verna will take umbrage. Our cows will croak, and kitties will be covered in warts, and our dogs will get the mange. Warts and mange? Sounds dangerous. Fine, I'll help you. Done. The good gods have sent thee to me. Someone to repair their shrines from this day on. Look, already got a trade. I'm a witcher. Restoring traditional roadside structures in wood, just not my specialty. Fighting evil, that's a witcher's calling. And vandals are worse than beasts. Vagy pedig, hogyha úgy akarsz, akkor akkor itt meg lehet biteket küldeni, meg feliratkozásokat, meg subgifteket. Fine. I see any damaged shrines, I'll take care of them. Won't go out of my way, though. Nothing's out of the way in these parts, and the gods will guide ye. Not this! Not again! Na jó, ezt is megcsináltuk. Még itt semmit nem kellett csinálnom. Lightning strike. A szentét helyre hozni, hogy el volt döntve. Már tűz ütött ki. A bárónál. You ever heard of preventive arson? Sir. Stables are fire! For your life! Run! Fire! Some cold thoughts I'll turn about again. Don't calm him down. You know, only Miss Tammy can calm his right to his voice. Not end up with a blade. Oswin? Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into uRage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. See what I can do. Hurry now, quick! Well, what will you say now? Next one. It's getting worse and worse. Time to leave the place. Damn it, won't budge. Probably bolted on the inside. Need another way in. Damn it, won't budge. Probably bolted on the inside. Need another way in. Létre! Shit, fire's spreading. Damn it, lots of smoke. Gotta hurry. Over here! Can't get out! Roof's collapsed! Coming to get you.
Azt a stream elements, az késett 3 órát. Az komoly, mi a fasz? Hát figyeld már. Hogy egész streamben nem nyomta ki a stream elements, és most írta ki a stream elements. Pedig a Living Now-ban itt van a 1871. A stream elements most késett. With a hero in our midst, you've earned yourself a barrel of Lyrian! I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? They ran from you, didn't they? Lying! What? Lost your nerve? Picit kiolni mondja. Ezért kellett a víz. We need to talk. Sit down. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. And on Anna? That's another story. She always knew how to spark my ire. Your wife, how'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell you about it one day. One day, but not today. Ez örök állandóan. Expect me to believe you were a loving father to Tamara after that scene in the courtyard? You're free to believe whatever you wish, but she was always the apple of my eye. She had the run of the place, ask anyone. She'd ride the horses, hunt with the men, at times join them on their rounds. And they'd send for her when I flew into a rage, for only she could calm me. Make it sound like she led a charmed life. If that's the case, why'd she run? I'd hardly need you if I knew. You knew they had run away from the start. Yes, I knew. Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? Doesn't much matter now. I know how to find them. How? I know about the baby. Anna and I. It wasn't as it seemed. Seems. All right, I'm all ears. Tell me what happened. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight.
Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Only the bottle. Tamara present for all this? She see you quarrel? Through the doorway, perhaps. She didn't enter the room. Shame, too. Things might have turned out differently. The sight of her always calmed me. Signs of a fight in the room. Hole in the wall, wine all over the landing. Was that you? Aye. We tussled. She tried to whack me on the noggin with a candlestick, but kept missing. Hit the wall and the pillar instead. I staggered backwards onto the table, spilled the wine, slipped and tumbled. Anna used that moment to flee. She rushed down the stairs, still clutching that damn candlestick. I caught her on the landing. We fell. I thought I had her. Then she turned and smacked me in the head. I blacked out. Don't know what happened next. When I came to, I was alone. What happened next? Next? It only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, but Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. I knew she'd miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. Melyiket kérdezzük meg, Suki? Itt vagy, Suki? Aha, mondjuk. Melyiket? Egy. De olvastad az egészet, nem? Igen. Maybe you're doing, maybe not. But that amulet she wore could be important. Or maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? What was I to do? Took it out and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher? My child was dead. Kettes. Aha. I sympathize. I do. Thank you. And know that I hope you find your Ciri. Deal we made means I need to find Tamara and Anna first. Just so happens your unborn daughter might help us do that. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what?
A cursed creature that draws strength from killing pregnant women. Once it's strong enough, it attacks those who scorned it. But how? How does it know? Blood ties. They're a strong bond. A bond I want to use to find your family. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual, and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. Still not sure what to do. Whatever you decide, we must put an end to my child's suffering. Whatever we do, we gotta find the botchling first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight, at midnight. Then wait here with me. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to the common folk. Ought to stay in their homes tonight and draw a line of salt outside their doors. And try to sober up. Do I take a shovel to dig up the grave? Take it. You'll need it, but not for that. Na gut. A bit further. Follow me. You give the child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Here's the spot. Chose a lovely spot. Damn it, will you relent? I'm ploughing now I've done wrong. Good. The grave's dug up and empty. What's that mean? Botchling's on the prowl. Look. And if it goes garroty, it'll bite us in the arse before we know it. Keep screaming and it will turn rabid. It's calm for now. Bloody hell. What happens when it gets ploughing restless? It'll bite through your jugular and you'll bleed to death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Pick it up. Take it in your arms. Merciful gods! Back to the fortress. What? With this? As I recall, you were the one wanted to test the old legends, change it into a lubberkin. Oh, fuck. Amikor együtt voltunk, akkor megöltük. Legalább én is, amikor először játszottam, akkor is megöltük. Where's buried? Speak afterwards. Spectres. Watching the scent attracting them
You're gonna make me wait. Amivel legalább jól úgy tudunk kapni tőle. Volt még az erős. That is not my child. Can't be. Basszeg meg fog dögni, alig töltenek HP-t a szarok. Ez hogy lehet 6-os szintű ízni? Alig tölt valamit vissza. Your nerve? Just wonderful. Great. Bazd meg! A fasz ez? Milyen kibaszott nehéz? Bazd meg, öltük volna meg az elejénél. Ez nem tudom, én nem emlékszem, hogy ez ilyen geci nehéz lett volna. A kajak visszamegyek ahhoz a mentéshez, azt átnyomjuk, azt egyből megölöm a picsába. Oh, vissza is töltötte ide a mentést. We give the child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Ez rohadt nehéz. Here's the spot. Chose. Damn it. Good. The grid. What's... Botch the... Get back.
kérdésem van. Lost your nerve? What now, you piece of filth? That is not your child. Can't be. You've angered it. Just wonderful. Specters. Fledgling scent attracted them. De bazdmeg mozduljálmát is nem használ. Ilyen nincs. Would you give the child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Másik mennyivel lesz könnyebb. Here's the spot. Chose. Good. The What's... botched. Get back. You've angered it. What? Lost your nerve? That is not my child. Can't be. Just wonderful. Specters. Fledgling scent attracted them. Great. Bloody hell! You killed my... Sükike? Ennyit számított a két közötti különbség. Ja. Úgyhogy nem fogom közepesbe kitolni. Én nem fogok idegeskedni. Ennyi. Child! You know I had to.
You were supposed to lift the curse. Save it, damn you, not kill it. Forgive me. It couldn't be avoided. I truly am sorry. Yeah, sure. Like hell you're sorry. Calm down. Go home. With a bit of luck, I'll be back soon with news of your family. What will you do with that blood? Me? Nothing. Just hope the Peller knows what to do with it. Go home. I'll come see you once I know something. Jó, a sámánnak kell visszavinni. Jó, akkor visszavágunk. Miért nem visszavágunk a sámánnak? Mi ezt a sámánnak? Elviszem a sámánnak, aztán ennyi volt. Ezt a holnap folytatjuk. White wolf, wise wolf. What is it the wolf needs? Got the botchling's blood. Know what to do? How to find Anna and Tamara? Blood, blood, blood. The Peller knows the ritual to summon the spirits. The Peller will take the blood. All right, let's see if these old rituals hold any sway in these foul times. You wish to go right away? Yeah, don't see any sense in waiting. So shall it be. The White Wolf must follow the Peller. The Peller will show the way. We got a long way to go. No, it's not far. Through the village, then the wood, and there we will be. Ha föltölti a HP-nkat, utána elmegyünk oda, és elmondjuk. All this the Baron's land? 'Tis now. 'Twere not before. So who'd it belong to? To the Lord. Serad, they called him. An evil man he were. Vile. Cared not a lick for common folk. You all get together and drive him away? When the Black Ones came, the Lord to the tower on Fyke Isle fled. The invaders set the fields afire, and a great hunger descended on us all. While the Lord in abundance wallowed, there in the Tower of Mice. But the old gods, in their ire, they'll gladly take care of the poor here, ensure the mighty concern themselves with the poor. But the invaders are nourished, that's sure. Perchance they've already been. How's that? Pestilence grips their camp and will devour them all, as the mice devoured the Lord's court. Ennyit számít, hogyha könnyű vagy normálon játszok. Ezek hiába védekeztem. Nem mondom azt, hogy nem tudtam volna megölni 11-ére. What is this place? Shh. The Wolven Glade. Nice name. White Wolf should feel right at home. The White Wolf. Aye, good balance. For terrible things happened here of yore. To this day,
None dare mention the name aloud. Here. The place. What now? Light the fires. All right. No reason to dawdle. Prepare and prepare well. Once the spirits appear, there'll be no recourse, no turning back. Nothing like a little encouragement. Light the fires. The Peller will treat that as his sign to begin. Na jó van. Innen fogjuk folytatni. Jó lesz. Ez jó lesz igazándiból, mert ugrálóvá. Ki mit nézeget? Hát nem tudom. Szabia szerintem nem sokára befejezi. Nem? Ja. Tidulka az videókat néz. Kolbi meg izé. Kolbász meg űzze át a Assassin's-t. Kolbász. Menjünk kolbászhoz. Holnap találkozunk, srácok, addig is lehetek jók. Vagy rosszak. Köszönöm szépen, így fototok, holnap folytatjuk a Witcher 3-at. Aztán remélem, hogyha most 6-os szintűek vagyunk, hát nem tudom, hogy holnap már meg lesz a 10-es szint. Necces, de holnap, hát nem tudom. Vége van, hogy mágsová is kéne menjek, szóval... Passz. Próbálok igyekezni. Na, lehetek rosszak? Pápá.